Sziasztok, Stredasz vagyok, ez az első videóm, amiben egy Red Power 2 moddal készített kaput mutatok be nektek. Azért obszidiánból építettem, mert ez egy viszonylag kemény anyag, és csak gyémántsákánnyal lesz szétszedni, még azzal is elég lassan, ezért nehéz rajta bejutni. Lássuk is, hogy működik. Igen, nagyon szépen működik, szépen kinyílik, be is csukódik. Reggel lenne jobban lehetne látni. Jaj, láthatjátok. Kinyílik szépen. Át lehet menni, tök jó. Bezárjuk. És akkor ez egy tök jó kis kapu. Nehéz rajta bejutni, mert obszidiánból van, stb. Hát, ennyi lett volna a videó. Remélem tetszett. Sziasztok!